Lájkold te is a Sziget Kösport Facebook oldalát. Nagyszerű bravúr győzelmet aratott az asztali tenisz extraligában az MT 1904 Hoffer. Az óváriak meglepetésre a negyedik helyen álló Szegedet kapták el, és győzték le 5-2-re. Szegedet bárhol megverni nagyon szép teljesítmény. Szerintem ők 4 győzelem, 1 vereséggel állnak a tabella 5., 4., 5. helyen. Szerintem ez egy nagyon szép győzelem a csapat számára. Hát gyakorlatilag ismerjük egymást évek óta. Hát, hogy sok-sok csatát megvívtunk, tiszteljük is egymást. Nyilván jó játékosokból áll a Szeged, és egyetlen egy meccs se könnyű, úgyhogy örülünk, hogy most sikerült végre nyernünk. A Szeged elleni találkozón az óváriak Gerold Gábor és Ócsai Máté révén megnyerték a páros meccset. Emellett egyesben Gerold és Németh Péter is 2-2 győzelmet gyűjtött. Ráadásul utóbbi legyőzte a szezonban még veretlen Vicsek Ivánt is, ami óriási bravúr. Abból Vicsek Iván idén az összes egyéni mérkőzését megnyerte eddig, és még soha nem sikerült megvernem, de éreztem, hogy extázisban voltam, végig tudtam játszani a játékomat, és nagyon örülök a győzelemnek. A csapat összeállítás most a lehető legjobb, ami eddig volt az extra ligában. Igyekszünk és azon dolgozunk, hogy tényleg erősek legyünk, bár az előző mérkőzések tényleg hajszálon múltak, és nem volt szerencsénk, de most a Szegedet így elkapni, ez egy csodálatos dolog. Kiemelném ifjabb Németh Pétert, aki Vicsek Ivánt vertek, akit még nem igazán vertek meg az extra ligában. Még 5 forduló van, hogy fél évig eljussunk, és szinte mind az 5 nyerhető. Tehát, hogy nagyon a lebonyolítási rendszer miatt is nagyon szoros gyakorlatilag, tehát nem is lehet megmondani, hogy mely csapatok kitől kapnak ki, kit vernek meg. Nagyon fontos volt a páros, hogy megnyertük az elején egyébként. Az rengeteget számít a páros. A szezon elején én azt gondoltam, hogy a felsőház határán a 6.-7. helyen lehetnénk. Ezzel a győzelemmel megtettük a megfelelő lépést, hogy a felsőházba tartozunk. Az MTR-re még 2 bajnoki vár 2023-ban, Németh Péterék december 16-án a Győri Elektromos, 17-én pedig a DVTK vendégei lesznek. Sziget Kösport.